Sziasztok! Ebben a rövid videóban összeírtam 10 pro és 10 kontra dolgot a Toyota Prius 3 plug-in mellett és ellen. Abban az esetben, hogyha használt autót kerestek, és 4 millió forint körül van a limit, akkor én nagyon-nagyon ajánlom nektek ezt a típust. Nyilván, hogyha a forma nem tetszik, ami ugye szubjektív, akkor storno, tehát akkor vegyetek mást, de hogyha érdekel benneteket ez a hibridség, akkor érdemes meghallgatni ezt a 10 szempontot, amit én tulajdonosként összeírtam. Először is akkor kezdjük a pro dolgokkal. 1-es. Komplett ökoszisztéma a hibrid. Tervezés, gyártás, üzemeltetés és újrafelhasználás szinten egy rendkívüli módon átgondolt rendszer, egy tényleg komplett ökoszisztéma. Itt a felhasznált anyagok, itt minden a környezettudatosságra és a környezetbarát gondolkodásmódra épül. Emellett az üzemeltetésben a kiszámítható költségek vannak első helyen, a fogyasztás az úgy szintén az nagyon alacsonyan tartható, gyakorlatilag bármilyen körülmény között. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos előnye. Komplett ökoszisztéma. 2. Előrelátó vezetési stílusra nevel. Nem azért, mert gyenge és nem megy, csak bőg. Nem, ez hülyeség. Egész egyszerűen az egész autó mozgása olyan, meg az egész autó vezetése olyan nyugodt és kultúrált, hogy a végén az ember már azt fogja nézni, hogy mennyit megy EV-ben, meg elektromosan. És ezeket a dolgokat úgy lehet elérni, hogyha minél inkább előrelátóan vezet az ember, tehát nem csak az előtte lévő autónak nézi a mozgását, hanem mondjuk 3-4 autóval előre figyel a forgalmat, stb. És akkor így tud rekuperálni, minél többet visszatáplál. Úgyhogy rendkívüli módon nevelő célzatú a hibrid. A reális fogyasztása 1,5 és 5,5 liter között bármi lehet, attól függ, hogy hogyan használjátok és mennyit töltitek. 3. Avensis padlólemezre épül a 3-as Prius. Ennek az a hozománya, hogy az utastér tágas, elől, hátul, lábtérbe, teljesen kényelmes, hosszú távú utazásokra is alkalmas. Csomagtartója 400 liter körül van, teljesen normálisan pakolható, nekünk 3 gyerekkel nincs vele különösebb gondunk, elférünk benne. 4-es pont, kultúrált, csendes benzinmotor. Az 1.8-as Atkinson ciklusú változó szerepvezérléses motorról beszélünk, ez eredetileg is csendes és kultúrált, nem zajong. Még gyorsításkor is éppen csak hallható egyébként a motor, de az esetek nagy részében vagy nem működik, vagy alapjáraton ketyeg, alapjárat közelbe, fel se tűnik. Amikor csináltam az autónak a szigetelését, zajszigetelését, akkor vettem észre, hogy a padló a szőnyeg alatt az végig van rezgéscsillapítva és hangszigetelve. Ez kifejezetten igényes kialakításra van. A belső burkolatok patentjei jó minőségű műanyag patentok. Ez azért fontos, mert hogyha egyszer le kell venni egy burkolatot, akkor azok a jó minőségű patentok könnyűszerrel vissza helyezhetők, tehát újra vissza lehet építeni anélkül, hogy eltörnének, vagy új patentszettet kellene vásárolni. Ez kifejezetten erőssége a Toyotának. 7. Prémium felszereltség. Meglepően bőséges. Bőrkárpit, ami valódi bőr, tehát nem textil bőr, meg nem szintetikus bőr, hanem valódi bőrkárpit van a Priusban. Radaros tempomat, kulcs nélküli bejutás, automata beparkolás, és még lehetne sorolni. HUD kijelző, tehát ami kifejezetten az igényesebb fajta, ami nem egy ilyen kis táblácskára vetít, a műszerfalból kiemelkedő táblácskára, hanem már a szélvédő úgy van rétegelve, hogy a HUD-ot tudja fogadni, és gyakorlatilag motorháztető fölé kívülre a levegőbe vetíti neked. Ennek az a legnagyobb, a sebességet, illetve a navigációt lehet rá kirakni, és ennek az a lényege, hogy ugye figyeled az utat vezetés közben, és nem kell levenni a szemedet róla. Ez a legnagyobb előnye ennek a HUD-nak. 8. Kulcsról vezérelhető klíma. Zseni. Tehát az okos kulcsról be tudod kapcsolni távolról a klímát. És mivel ez egy plug-in verzió,
ezért a plug-in akkumulátorról ténylegesen be tudja kapcsolni a klímarendszert, úgyhogy ha tudod, hogy napon át az autó és fel van melegedve az utastered, de te mondjuk 15 perc múlva akarsz indulni, akkor egész egyszerűen megnyomod a gombot ezen a kis távirányítón, és 15 perc múlva egy klimatizált utastérbe tudsz beülni az autóba, lehűti az autó. Ez nagyon ritka még manapság is. 9. Kormányról is vezérelhető klíma. Hát ez a másik nagy dolog. Ugye a multikormánynak, a Prius esetében vannak olyan gombjai, ami a klímának a hőfokát onnan a kormányról állítható két gombbal, hogy a plusz és mínuszba, melegebb és hűvösebb értékek felé. Itt megint arról van szó, hogy nem kell levenni a szemedet az útról, hanem szépen kitapintod. És a 10. pont csatlakozik ide, hogy ezek a ilyen mikrokapcsolónak tűnnek, de olyan fajta gombok, amik ilyen nyomásérzékenyek. Tehát, hogyha egy picit rárakod a kezedet, akkor a digitális műszerfalon egy külön rétegzésben megjelenik, hogy melyik gombon tartod éppen a kezedet. Tehát megint csak azt szolgálja, hogy ne kelljen így lenézni a műszerfalról, meg keresgélni a gombokat, hanem egész egyszerűen egy pillantása a vezérlőpult felé, mármint ahol a kilométert is, meg a sebességet, mindent kiír, és ott látszik egy külön rétegen, kivetíti neked, hogy melyik gombot nyomod éppen. Nagyszerű dolog egyébként, nagyon-nagyon hasznos. És a 11. ez egy plusz 1, mint a Totóba. Ez az automata beparkoló rendszer radarral és kamerával, tolatókamerával. Nem mondom, hogy én ezt kipróbáltam. Tök jó geg egyébként, működik, tehát be lehet állni vele párhuzamos és merőleges parkolókba is. Én azért nem próbáltam, mert állítólag akik már korábban ezt tesztelgették, hát azt mondták, hogy igen, működik, tehát meglehetősen lassú. Tehát én viszont gyakorlott sofőrként, én mondjuk 2-szer beállok a parkolóhelyre, míg az automatika egyszer, de a lényeg, hogy tudja, és szerintem ez egy tök jó dolog. 2014-ről beszélünk, ez egy nagyon-nagyon ritka extra volt már akkor is. Na, ezek szólnak összefoglalva a Prius mellett, most nézzük a kontrákat. A Prius első hátránya, ami szerintem a legfontosabb, az a futóműzaj sajnos, az általános futóműzaj. Ez jelentős, de utólagos szigeteléssel megoldható. Lásd, én is ezt így megcsináltam. Nézzétek meg a szigetelős videómat is, 4 részes videó, ebbe összefoglalom, hogy mit, hogy merre kell ezzel a szigeteléssel művelni ahhoz, hogy jó legyen. A második pont a kontráknál, a kormány tengelyirányú állítása szűkös tartományban van. Így van. Én 188 centi vagyok, és számomra nem lehet a kormányt eléggé kihúzni. Jó lett volna, hogyha a Toyotákat abban az időben, a 2005 utáni időszakban egy kicsit magasabb embereknek, hosszabb végtagokkal rendelkező embereknek is finomítják. Nekünk nagyon hiányzik a kormány állíthatóságának a nagyobb, tágabb intervalluma. Harmadik, én eddig összesen 3-as Priusból 4-et vezettem, és mind a 4-nél feltűnt, az enyémet is beleértve, hogy a kormány jobbra húz. Vagy nem is a kormány, a futómű. Egyik autó sem volt törve, nem volt sérülve. Teljesen gyári futómű van alattuk. Nem tudjuk az okát, hogy miért húz jobbra. Ez egy tény, erre számolni kell. Én nem fogok azért biztos egész teljes kormányművet cserélni, hogy ez megszűnjön. Ezzel együtt kell tudni élni, ez egy kompromisszum. 4. pont a kontrák között. A gyári guminyomás ellenőrző gombot láthatatlan helyre rakták, nem ergonomikus. Az én autóm 2014-es, és ugye 2015-ig gyártották ezt a 3-as Priust, és a 14-es, 15-ös évjáratokban van gyári keréknyomás mérőrendszer, és ennek a gombját a kormány alá egészen az alsó fedőburkolat végébe rakták be, tehát amikor bent ülünk a vezetőülésbe, lehetetlen hozzányúlni, meg elérni egyet, nem lehet tudni, hogy hol van, be kell feküdni a lábtérbe, és akkor úgy fölfele pislogva nézni a műszerfal alját, akkor látod meg a gombot. Teljesen lehetetlen, borzasztó. Rakhatták volna egyébként ide a bal térdünkhöz, mert ott van egy ilyen gombös erdő, vagyis itt 4 vagy 5 gombbal álló erdő, meg ott lehet szabályozni a műszerfalnak a világítás erejét, úgyhogy ott vannak vakgombok, oda is lehetett volna rakni ezt az egyszerű gombot, nem is értem, hogy miért került oda le.
5. kontra. A prémium felszereltséghez tartozik egy 15-szoros alufelni, 195-65 R15-ös gumival. Ez mind szép és jó, és azt szolgálja, hogy még alacsonyabb legyen a fogyasztás, alacsony legyen a gördülési ellenállás, olyan gumikat is szerelnek rá gyárilag, és kényelmesebb legyen a rúgózás. Igen ám, de ezzel a 15-szoros gyári kerékkel 9-10 km/h csal a valóshoz képest a sebességmérő. Ez szerintem túlságosan sok, szerintem az átlagos az egy ilyen 4-5-6 km szokott lenni. Én többek között ezért is, meg egyébként optikailag is szerintem jobban néz ki 16-os felnivel, én vettem 16-os felnit rá. Itt visszacsökkent 5-6 km/h ez a pontatlanság, ez szerintem teljesen átlagos és vállalható. Nem tudom mi az oka, a 15-szorossal az a 9-10 km/h szerintem teljesen indokolatlan. 6. pont a kontrák között. A hátsó futómű egyszerű torziós hidas felépítésű. Ez egy picit meglepő, mert erre a platformra vannak a cégcsoporton belül más típusok is, például az Avensis, például egyes Lexus modellek, azok független hátsó kerékfüggesztéssel rendelkeznek. Nyilvánvalóan ez a hátsó torziós híd, ez egy rendkívül egyszerű, könnyen karbantartható, megbízható és rendkívül kis helyigényű futómű rendszer, és én feltételezem, hogy a Prius 3-asnak az akkumulátor elhelyezése miatt volt szükség a helytakarékos futóműre. Ezt egyesek kritizálják a Priusban, hogy 12-13 millió forintért torziós hidas futómű az gáz. Ez a hétköznapi életben én azt gondolom, hogy sokkal kevesebbet számít, mint papíron. 7. kontra. A nagyobb fejegység, a GBL, kijelzőjének responsivitása kezdetleges. Hát igen, ez már akkor is 2009-ben, amikor kijött a 3-as Prius, már akkor is egy kicsit olyan nehézkesen lehetett kezelni ezt az érintő kijelzőt. Ez nem érintő kijelző, ez sokkal inkább ilyen félig nyomó érintő kijelző, tehát majd, hogy nem egy gombszinten kell megnyomni a kijelzőt, hogy reagáljon. Ez valóban egy kicsit, hát véleményes. 8. kontra. A Bluetooth kihangosító hangereje alacsony. Apró megjegyzés, hogy kellett hozzá majdnem egy év, hogy rájöjjek, hogy ez tulajdonképpen nem is egy kontra, nem is egy hátrány olyan szempontból, hogy pusztán csak az én telefonomnak a hangereje volt lehalkítva. Tehát amikor indítunk egy hívást, vagy jön egy bejövő hívás, akkor a telefonnak a hangerő gombját föl kell hangosítani, és ezzel fölhangosodik rendesen a fejegység is, és utána már minden tök jól működik. Ez az én bénaságom volt, hogy ilyen sokáig tartott, mire erre rájöjjek. De én ide beírtam 8-as pontnak. 9-es pont a kontrák között. A radaros tempomatot szokni kell. Igen, ugyan állítható 3 közelségi fok a követésre az előttünk lévő autóhoz, de túlságosan óvatos, és sokszor feleslegesen befékez. Tehát nincsenek átmenetek, hanem fogja is, akkor egy bólintós a működése ennek a radaros tempomatnak. Egyébként szerintem összességében jó, hogy van, mert azért biztonsági érzetet képes adni akár városba, akár autópályán, nagyobb forgalomba. Jó dolog ez, csak egy picit finomítani kellett volna rajta. 10-es pont. Az utastér zajkomfortjához nagyon passzolna az akusztikus üvegezés. A szigetelős projektemen ez volt az egyik dolog, amit mondtam is, hogy ebben nekem kompromisszumot kellett vállalni. Sajnos ezt a részét a hangszigetelésnek, utastér szigetelésnek el kellett engedjem, ugyanis nincsenek akusztikus üvegei a Priusnak. Ezért a szélzajt, ami az üvegeken keresztül menet közben hallatszik, azt nem tudjuk tompítani, nem tudjuk csökkenteni. Emiatt az utastér is egy picit zajosabb, bár ez pedig az alacsony légellenállási együtthatója, ez a CV025-ös együttható, ez kompenzálja azért, de mennyivel jobb lenne, hogy legalább a szélvédő akusztikus lenne. Biztos, hogy az egész karosszériának a szélzaja még alacsonyabban tartható lenne. És ide is írtam még egy plusz egy kontrát. A gyári navigáció frissítése megszűnt. Igen, megszűnt, de 10 évig támogatták, ezt is hozzá kell tenni, 2022 Q4-es térképcsomagban hozzá. Hát,
Igen, a mai világban már, amikor mindenki vazét meg Google Maps-et használ, lehet, hogy vicces egy kicsit a gyári navigáció, de azért tök jó lett volna, hogyha még kiadnak mondjuk, ha nem is évente, de mondjuk 2-3 évente kiadnak egy nagyobb ilyen térkép frissítést, és akkor így megy tovább a dolog. Ennyi bajunk legyen. Egyébként az autó kiszámíthatóan működik. Tulajdonosként azt mondom, hogy bárkinek jó szívvel tudom ajánlani. A karbantartásokról azt kell tudni, hogy a megelőző karbantartásokat kell megcsinálni mindig és hiánytalanul, és ez lesz a titka annak, hogy a Prius 3-as plugin az nagyon-nagyon sok százezer kilométeren keresztül gond nélkül működjön. Én a saját részem alapján javaslom ennek az autónak a használt autóként történő megvásárlását, de nyilván át kell nézetni rendesen, mielőtt megveszitek, hogy ne egy leharcolt, lepukkant, kiglancolt autót vegyetek, hanem tényleg egy olyat, mint amit nekem is sikerült találni, hogy gyári fénnyel rendelkezik, tök jó tulajai voltak, végig szervizszámlák igazolják a kilométerét, és a használat közben is ez az érzés keríti hatalmába az embert, hogy ez egy megvigyázott gazdával rendelkező autó, nem csak tulajdonossal. Szóval, ha ilyen autót találtok, akkor bátran vegyétek meg, nem fogtok benne csalódni. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!